Ďakujem pekne. Vážený pán predseda vlády, milý Viktor, chcem ti poďakovať za návštevu Bratislavy. Jó napot kívánok! Először is meg szeretném köszönni, kedves Viktor, neked a pozsonyi látogatásodat. A napriek tomu, že sme sa venovali predovšetkým európskym témam, časť nášho rokovania prirodzene patrila aj vzájomným slovensko-maďarským vzťahom. Igaz az, hogy a leginkább az európai témákkal foglalkoztunk, de a megbeszélésünknek egy részét a szlovák-magyar kapcsolatoknak a kérdései, kérdései voltak. Dnešné rokovanie jednoznačne potvrdilo, že bilaterálne slovensko-maďarské vzťahy sa rozvíjajú vo všetkých oblastiach v pozitívnej atmoszfére a to chcem počiarknúť, sú historicky na najlepšej úrovni. A mai találkozás is, megbeszélés is megmutatkozott a mai találkozón, hogy a szlovák-magyar kapcsolatok az egész közös történetünk során a lehető legjobbak. Chcem poďakovať pánovi maďarskému premiérovi za informáciu, ktorú dnes poskytol o konaní referenda v Maďarsku k migračným kvótam. Szeretném megköszönni a magyar miniszterelnök úrnak a tájékoztatását a magyarországi népszámlálással, magyarországi referendummal kapcsolatban. Hovorím to nielen ako predseda slovenskej vlády, hovorím to aj ako predseda vlády krajiny, ktorá dnes predsedá Európskej únii, že tieto výsledky plne rešpektujeme a považujeme referendum za legitímny a demokratický nástroj. Nem csak a szlovák köztársaság miniszterelnökeként, hanem az Európai Unió tanácsának elnökségét betöltő ország miniszterelnökeként is hangsúlyoznom kell, hogy teljes mértékben elfogadjuk ennek a referendumnak az eredményeit. Rovnako pán premiér Orbán informoval o úmysle zmeniť ústavu Maďarska, čo v plnej miere rešpektujeme a berieme na vedomie. Orbán Viktor miniszterelnök úr ugyancsak tájékoztatott arról azon szándékáról, hogy módosítani szeretnék a magyar alaptörvényt. Obidvaja sme toho názoru, že v Európskej únii sú stále niektoré témy, ktoré nás rozdeľujú. Teraz nehovorím o Slovensku a Maďarsku, hovorím o témach, ktoré rozdeľujú Európsku úniu. Mindketten azon a nézeten vagyunk, hogy az Európában, az Európai Unióban vannak olyan témák, amelyek elválasztanak egymástól bennünket. Már nem Szlovákiára és Magyarországra gondolok, hanem az Európa Unió többi tagországa és mi közöttünk. Dali sme si pri preberaní slovenského predsedníctva záväzok, že budeme vystupovať ako čestní sprostredkovatelia a všade tam, kde to bude možné, sa pousilujeme o dosiahnutie užitočných kompromisov. Amikor átvettük az Európa Unió tanácsának az elnökségét, akkor arra törekedtünk, hogy tisztességesen fogunk eljárni és közvetíteni az uniós tagországok között mindenhol, ahol erre lehetőség van. Ubezpečil som pána premiéra a ubezpečujem aj vás, že slovenské predsedníctvo venuje téme migrácie obrovskú energiu. Biztosíthatom önöket, és biztosítottam erről a miniszterelnök urat is, hogy Szlovákia a migrációs kérdésnek nagyon alapos, azt lehet mondani, hogy nagyon alaposan megfogalmazott és egyöntetű véleményen van. Na bratislavskom samite sme sa dohodli na cestovnej mape, ktorá má v oblasti migrácie ambiciózne ciele. A pozsonyi csúcson megbeszéltük azt a térképet is, amely tulajdonképpen a migrációnak az elképzelhető útvonala. Ja som veľmi rád, že dnes, pokiaľ hovoríme o migrácii, sa sústredujeme na dva základné ciele, a to je absolútna ochrana vonkajších hraníc Schengenu a zastavenie prílevu migrácie do Európy. Én elmondhatom, hogy tulajdonképpen azon a véleményen vagyunk, hogy a migrációnak ezt a két lehetőségét, a két akadályát kell megőrizni. Ez a schengeni külső határ és a migrációnak, tehát a migrációs utánpótlásának a megszüntetése. Tak rokovanie premiérov na samite, ako aj stretnutie na neoficiálnom samite v Bratislave potvrdzujú, že
kvóty, povinné kvóty sa stávajú mŕtvou politickou témou. Mind a miniszterelnöki találkozón, mind a kétoldalú találkozón elhangzott az a kérdés, vagy pedig az a tézis, hogy a kvótáknak, a kötelező kvótáknak a megállapítása egy halott kérdés. My však musíme rešpektovať, že Európska komisia predložila niekoľko legislatívnych iniciatív. Nekünk azonban figyelembe kell vennünk, hogy az Európai Bizottság néhány kezdeményezést tett le az asztalra, na ktoré bude musieť reagovať tak zasadnutie ministrov vnútra 13. októbra, amelyekre a belügyminisztereknek a csúcs találkozója október 13-án is reagálni ako aj summit oficiálny, ktorý bude v Bruseli 20. a 21. októbra. Mind az októberi brüsszeli október 21-22-i csúcs találkozónak is. Chceme túto legislatívu Európskej komisie vidieť vo svetle postojov premiérov a prezidentov. Az Európai Bizottságnak ezt az elképzelését szeretnénk látni a miniszterelnököknek az álláspontja és a szemszögéből nézve. Chceme ju vidieť vo svetle záverov viacerých európskych rád, ktoré jednoznačne potvrdili dobrovoľnosť ako základný princíp v oblasti migrácie. Szeretnénk ezt abból a szemszögből nézve is tulajdonképpen megbeszélni, ami az Európai Bizottság, tehát ami Európában tulajdonképpen az önkéntességi alapból származik. A vyslovujem presvedčenie, že už 13. októbra na stretnutí ministrov vnútra sa veľmi aktívne začne pracovať na alternatívach k tomu, čo predložila Európska komisia. És bizonyos vagyok afelől, hogy már az október 13-ai belügyminiszteri csúcs találkozón is nagyon aktívan fognak beszélni arról, amit az Európa Bizottság az asztalra tett. A som rovnako presvedčený, že táto alternatíva, alebo kompromis, ktorý môže vzniknúť, bude výsledkom spoločného úsilia tak komisie, ako aj premiérov, hlav štátov a ďalších inštitúcií Európskej únie. És én úgy gondolom, hogy ennek az eredménye egy kompromisszumos megoldás lesz, mind a kormányfők, mind az államfők, mind pedig az Európa Unió között. Urobíme v nasledujúcich 2 mesiacoch, ktoré ešte máme v dispozícii v rámci slovenského predsedníctva, všetko preto, aby takáto alternatíva k plánom Európskej komisie, myslím, v pozitívnom slova zmysle vznikla. Abban a 2 hónapban, amely még tulajdonképpen rendelkezésünkre áll az elnökségi időből, megteszünk mindent annak érdekében, hogy ezeket a kompromisszumokat sikerüljön az asztalra tenni. Ešte raz ďakujem pánovi premiérovi Viktorovi za návštevu a za mimoriadne užitočný a zaujímavý rozhovor. Még egyszer nagyon szépen köszönöm Orbán Viktor úrnak a látogatását és a nagyon hasznos megbeszélést. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán Viktor Orbán, máte slovo. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt miniszterelnök úr, kedves Robert! Vážené dámy, vážení páni, a milí prítomní a pán predseda vlády. Köszönöm, hogy fogadtál itt, és egy érdemi eszmecserén vehettem részt. Ďakujem pekne, že si ma tu prijal a mohol som sa zúčastniť tohto rozhovoru. Röviden visszaemlékszem arra, hogy milyen sikeres Európai Uniós csúcsot rendeztetek itt szeptemberben. Spomínam na to, aký úspešný summit ste usporiadali tu v septembri v Bratislave. Amely világosan megmutatta, hogy mindannyian egy hajóban ülünk, minden európai miniszterelnök egy hajóban ül. Kde sa jasne ukázalo, že všetci predsedovia vlád Európskej únie sedíme v jednej lodi. Most azért jöttem el, hogy tájékoztassam a miniszterelnök urat az Európai Unió soros elnökeként a magyar népszavazásról. A teraz som prišiel prakticky preto, aby som podal informáciu a správu slovenskému premiérovi o maďarskom referende. Mi magyarok mindig is nagy jelentőséget adtunk annak, hogy az Európai Unió vezetését vetésforgóban látják el a tagállamok. My Maďari sme zdôraznili vždy, že vedenie Európskej únie, prakticky členské štáty vidia, je to maďarský výraz, teda porovnanie, ktoré sa nedá preložiť.
A magyar fölfogás szerint az Európai Unió nem Brüsszelben van. Teda podľa maďarského myslenia hlavné mesto Európskej únie sa nenachádza v Bruseli. Asi tak by sa to dalo Pozsonyban van, povedať. Varsóban van, Budapesten, Bukarestben, Berlinben vagy Párizsban. Ale hlavné mesto Európy je buď v Berlíne, vo Viedni, v Budapešti, v Bratislave, vo Varšave a podobne. Mert hogy az Európai Unió nem Brüsszelhez, hanem a szabad nemzetek közösségéhez tartozik. Lebo Európska únia nepatrí k Bruselu, ale k spoločenstvu slobodných štátov. És Európának a szabad nemzetek közösségének kell maradnia. A Európa musí zostať združením slobodných národov a štátov. A népszavazásnak az eredménye itt is ismert. Sú vám známe výsledky referenda. 1990 óta, tehát a magyar demokrácia kezdete óta egyetlen népszavazáson sem volt ennyi egy irányba mutató akarat. Od roku 1990, teda čo sa týka od zmeny politického systému v Maďarsku, nebola taká účasť ani na jednom referende ako teraz. És függetlenül attól, hogy a magyar alkotmányos rendszer a népszavazás érvényességéhez nagyon szigorú feltételeket rendel. A vzhľadom na to, že maďarská ústava má veľmi prísne pravidlá, čo sa týka platnosti referenda. Most az történt, hogy 3.300.000 ember egy irányba fejezte ki az akaratát, és ezt a tényt nem lehet figyelmen kívül hagyni. Teraz sa stalo, že 3.300.000 ľudí vyjadrilo svoju vôľu jednomyselne a prakticky toto rozhodnutie nemôžeme nechať bez povšimnutia. És hogyha a népszavazás önmagában nem tudta felruházni magát közjogi következménnyel, most a parlamentnek kell ezt megtennie. A keď referendum prakticky nemohlo byť až natoľko úspešné, aby bolo prijaté, tak musí to urobiť parlament. Ezért azt a kérdést, hogy kivel élünk együtt, csak a Magyar Országgyűlés dönthesse el, ehhez nekünk most alkotmányt kell módosítani. A k vyriešeniu tej otázky, že s kým môžeme, alebo s kým máme spoločne žiť, tak v tejto otázke musí rozhodnúť jedine maďarský parlament. Egész pontosan nem is módosítanunk, hanem ki kell egészítenünk. To znamená, že tá ústava sa nemá upraviť, alebo nechceme upraviť, ale doplniť. És bele kell írni, hogy a magyarokra senki sem kényszeríthet semmilyen betelepítési kvótát. A chceme to doplniť tým, že Maďarsku nikto nemôže nakázať alebo prikázať nejaké kvóty. De ezt nélkülem is tudta volna a miniszterelnök úr. Ale to aj bezo mňa by bol vedel pán predseda vlády slovenskej. Azért jöttem el, hogy elmondjam a miniszterelnök úrnak, hogy ez az alkotmánymódosítás, ez az európai jogrendszer keretén belül marad. Ale ja som prišiel práve preto, aby som pánu predsedovi vlády povedal, že táto zmena alebo doplnenie ústavy ostáva v rámci Európskej ústavy. Miután most ő felel azért, hogy az európai miniszterelnökök akarata ne hagyja el az Európai Unió határait, ne lépje túl az Európai Unió határait. Nakoľko teraz pán predseda vlády Fico zodpovedá za to, aby predsedovia vlád Európskej únie prakticky sa nejak tak nerozšírili alebo nevychádzali z európskej legislatívy. Ezért meg garanciát adtam a miniszterelnök úrnak, to znamená, ja som dal garanciu pánu predsedovi vlády, hogy a magyar alkotmány módosítás az európai jogrendszer keretén belül marad. Že zmena maďarskej ústavy ostáva v rámci európskej legislatívy. Az Európai Unió alapszerződése rögzíti a nemzeti identitást. Základný zákon Európskej únie zakotvuje národnú identitu. És nyilván egy országnak a területe, egy országnak a népessége, államformája az a nemzeti identitáshoz tartozik, amely érinthetetlen. Že štátne zriadenie, forma a podobne, štátne územie patrí k identite tej ktorej krajine. A másik ügy, amiért jöttem, druhá vec, kvôli ktorej som prišiel, az szintén a bevándorlással függ össze. Samozrejme súvisí takisto s migráciou. Még az év elején hoztunk európai miniszterelnökök egy döntést. Ešte začiatkom roka sme sa rozhodli predsedovia vlád Európskej únii,
határidőt is rendeltünk hozzá. Priložili sme k tomu uzneseniu aj termín. És azt mondtuk, hogy 2016 november közepére vissza kell térni a Schengeni rendszerhez. A sme si povedali, že do zhruba 15. novembra roku 2016 sa musíme vrátiť k schengenskému zriadeniu. Vagyis, hogy a külső határokat légmentesen meg kell védeni. To znamená, že vonkajšie hranice musíme ochrániť. És a Schengeni területen belül ideiglenesen emelt határokat pedig el kell takarítani. A dočasné hranice, ktoré boli vybudované v rámci schengenského priestoru, tieto treba zbúrať. Én arra kértem a miniszterelnökről, hogy szerezzen érvényt ennek a korábbi döntésünknek. Ja som požiadal pána predsedu vlády, aby si uplatnil toto naše skoršie rozhodnutie. És térjünk vissza a korábbi jogi helyzethez. A aby sme sa vrátili k predchádzajúcemu právnemu systému. Ezen a ponton szeretnék mondani valamit Szlovákiáról is. A pri tejto príležitosti by som chcel povedať niečo aj o Slovensku. Amit nyilván a szlovák politikusok így nem mondhatnak el. To, čo zrejme slovenskí politici takto verejne nepovedia. Mert az öndicséret lenne. Lebo to by bola samochvála. De szeretném világosá tenni, hogy Magyarországról nézve. Chcem ozrejmiť, že z pohľadu z Maďarska Szlovákia egy sikertörténet. Slovensko je veľmi úspešná príhoda, alebo Slovensko sa nachádza v úspešnej dobe. Akármilyen számot nézek, költségvetési hiány, munkanélküliség, növekedés, ez mind kiemelkedő az Európai Unión belül. Pozerám sa na hociaké číslo, či je to rozpočet, alebo pracovné miesta a podobne. Je to v rámci Európskej únie, je to úspech. Átjövök Komáromnál, és itt Pozsony után visszamegyek Magyarországra. Keď prejdem cez Komárno a vrátim sa cez Bratislavu potom do Maďarska, látom a fejlődést. Vidím rozdiel vo vývoji. Most Magyarországon csak annyit mondanék, hogy mi is igyekszünk. O Maďarsku by som chcel povedať iba toľko, že aj my sa snažíme. De ezek a sikerek, ezek nem ajándékba érkeztek ide. Ale tieto úspechy neprišli ako darom sem na Slovensko. És a magyar sikerek csak úgy maguktól lettek. A ani maďarské úspechy neprišli same od seba. Ezekért a sikerekért megdolgoztak a szlovák emberek is, meg a magyar emberek is. Za tieto úspechy zapracovali ozaj aj slovenskí ľudia, aj maďarskí ľudia. Én szeretném megismételni, hogy egy olyan betelepítési kvótarendszer. A chcel by som zopakovať, že taký systém kvót, amelynek nincs felső korlátja, ktorá nemá hornú hranicu, és amely kötelező, a ktorá je povinná, az egy nagy népvándorlás esetén, aminek a küszöbén állunk meggyőződésem szerint. Čo je, dá sa povedať, že na začiatku jedného veľkého pohybu jednotlivých národov, čo už máme pred sebou. Tönkre teheti azokat az eredményeket, amiket elértünk. Môžu zničiť tie výsledky, ktoré sme dosiahli. Elveheti mindazt, lerombolhatja mindazt, amiért megdolgoztunk. Môže zobrať a môže zbúrať všetko to, za čo sme zapracovali. Európa nem egy átjáróház. Európa nie je takým priechodným domom. Magyarország sem egy átjáróház. Ani Maďarsko nie je takým priechodným. A Szlovákok sem akarnak átjáróházzá válni. Ani Szlováci sa nechcú stať nejakým priechodným domom alebo ulicou. Nem akarunk bűnözőket és nem akarunk terrorcselekményeket sem. Nechceme ani teroristické nejaké činy a nechceme ani iné nevhodné správanie. Meg akarjunk védeni a polgáraink biztonságát, meg az elért eredményeink. Chceme zachovať bezpečnosť našich občanov a aj dosiahnuté úspechy. Kedves szlovák barátaink, lehet, hogy önök még nem láttak élő migránst. Milí slovenskí priatelia, je možné, že vy ste ešte nevideli živého migranta. De ez leginkább azért van így, mert Magyarország déli határait megvédjük. Ale je tomu tak preto, že my chránime, alebo sme ochránili južné hranice Maďarska. Rajtunk 100 000 szám mentek keresztül törvényellenesen. Cez nás prešlo niekoľko 100 000 ľudí protizákonne. Így ez nem egy elméleti problémáról beszélek. Teraz to znamená, že nehovorím o teoretickej otázke. A húsvér valóságról. Je to ozaj skutočnosť. Hogy a saját jogrendünket figyelembe nem véve átgázolnak egy országon több 100 000-en. Že neprihľadajúc na našu legislatívu,
prejdú niekoľko 100 000 ľudí, prejde prakticky prešlápe cez našu krajinu. Utána Párizsban tucatszám öltek meg európai polgárokat. Medzi nimi aj takí ľudia, ktorí následne v Paríži zabili niekoľko tuctov ľudí. És mi biztonságban szeretünk élni, de ami Párizson megtörténhet Pozsonyban, megtörténhet Budapesten. A my sa snažíme, teda radi žijeme v bezpečnosti, alebo v bezpečí, ale to, čo sa stalo v Paríži, to sa môže ľahko stať aj v Bratislave, aj v Budapešti. Ez nem lehet játszani, ez nem babra megy a játék. To nie je hračka. Tehát én azt kértem a miniszterelnök úrtól, hogy a ügyet a teljes súlyával kezeljük. Ja som požiadal pána predsedu vlády, aby sme na túto vec dohliadali prakticky celou váhou. A saját népeink biztonságáért mi miniszterelnökök vagyunk a felelősök. Za bezpečnosť našich ľudí sme zodpovední my, predsedovia vlád. És kérem, hogy támogassa azt a gondolatot, hogy egyszer mindenkorra a kötelező betelepítési kvótákat vegyék le az Európai Unió napirendjéről. A som požiadal pána predsedu vlád, aby zastával ten názor, aby povinné kvóty prakticky sa dostali, alebo táto otázka povinných kvót köszönetet mondok a miniszterelnök úrnak a kétoldalú kapcsolatokért. Sa dostala zo stola Európskej únie. Ja sa chcem poďakovať pánu predsedovi vlády za dvojstranné vzťahy. My máme viacero spoločných plánov. Nagy dolgokat akarunk csinálni közösen. Chceme urobiť veľké veci spoločne. Hidakat, határátkelőket építeni. Cesty, mosty, cezhraničné priechody a podobne. Jó szomszédként segíteni akarjuk egymást. Chceme si pomáhať ako dobrí susedia. És a következő években szerintem lesz is erre lehetőség. A podľa mňa v následujúcich rokoch bude na to možnosť a Mind a két nép príležitosť. javára fontos dolgokat fogunk csinálni. A urobíme dôležité veci pre osoch obidvoch národov. Köszönöm szépen. Ďakujem pekne. Vážení páni, ďakujem za vaše vyhlásenia. Vám, kolegovia, za pozornosť. Želám pekný deň.